No sziasztok, én ősapa vagyok, és ismét vártandőrözni fogunk spagettivel. Köszönj be! Sziasztok! Na és akkor induljunk is. Redizel? Aha. Közben annyit lehet tudni, hogy én itt szerezgettem ilyen 4.7-es tankokat, szóval most már egész jól állok. Hát igen. És amúgy köszi a 19 feliratkozóért. Hát igen, ez aztán már majdnem több, mint az enyém. Hát ez már csak 8-al kevesebb, mint amennyi nekem van. Beszállás. Készüljetek! De nézzük. Ezen a tankon már van ilyen ilyen menő kiegészítő. Ilyen ilyen... Mi is ez? Ilyen láncstolpak? Vagy mi ez? Na várjál, hol vagy? Hú, milyen ilyen potátóba töltötte be a játékot? Úgyis. Várjál, hol vagy? Ott vagy. C pontra megyek. Vagy nem, Most... nem. Menjünk az A pontra balra, gyere. Nem, azon még dolgozok. De egyébként már kb. 2 menet azt megvan. Jó. Mennyi kell hozzá? Mennyi? 300-400. Az miért lenne 2 menet? Hát neked, figyelj, neked rossz, nem. hogyha egy menetben nagyon rosszul teljesítek, szóval mindig egyből meghalok, és kb. Van egy asszisztom az egész menetben, akkor kapok annyit. Ha jó vagyok, akkor szorzó nélkül 2000-et kapok. Hát jó, de te ilyen nagyon OP csávó vagy. Dehogy is. 4.7-tel. Hát jó, én 2.0 maximum. Na jó, most megmutatom nekik. Ajaj, 5.0, de mit keres 4.7-esben? Nem az van, hogy maximum 4.7-tel lehet? Pancértörőt betöltem. Nem mondod, repülőgép. Nem vettem észre. Egyáltalán. Repülőgép. Én sem, amúgy én tényleg nem vettem észre. Én Miért nem is néztem, veszem észre, hogy éppen engem fog lerakétázni? Hát nekem az úgyis mindegy, utolsó tankkal megyek. Ők ennek ellenére csak az A pontot foglalták A még dagdag- be. Kb. Egyet azt intézem. Azt kérlek, intézd is. Hát kilőttem. Tehát figyelj, ide bejövök a bokorba, azt Nem itt csak hallod, nem csak ez a killér, azt hiszem, ha jól láttam, csak 80-at kaptam. 80 ilyen fejlesztésít. Hallod? Oda mehetek mögéd, megvédesz a Hát puci. kösz, most gyulladtam ki. Látom, ide látom a füstödet. T-34 láthatáron, Meggyújtottak. igen, hagyja Meggyújtottak a telekben. T-34 a láthatáron megint. Hallod, nem meg én fogok voltam. halni. Én szerintem megyek le, elbújok valahova jó A mélyre. pontot lehetne foglalni. És én Borultam repülőben valami. ülök, bombázóban te. Hogy Te segítsek? bombardíró, krokodíló. A BTR, gyere rám! Az már... Hallod, Na, megvédsz engem? Hogyan? Ide bejöttem menni. Éppen most fognak szétlőni engem. Akkor várjál, kilősz szét. Ugye milyen Megölöm. menő? A BTR. Kilősz szét, megölöm. A BTR. Hallod, lopod az Zokona. FPS-en, de tényleg. Te. Nincs FPS-en. Én. 20 FPS-en van. Én. Hallod? Ez egy kicsit, mindjárt ide orrítod nekem, hogy vegyél már gépet! Ki? Te, Biztos, hogy. Rage-elve ide ordítod. Hát én kaptam 35 izét. Én 52-t. De jó neked. Ember, te meg ezreket kapsz, meg kapok vagy 100-ot. Bro, 35-öt kaptam, és csak 400 oroszlánt. Bro, nekem a tankjaim javítási összköltsége, vagy 3500. Neked egyáltalán kell javítani. Neked is kell. Hát de meg se... Na és Hát akkor akkor az most- indítsuk. Hát ez így most akkor egy folytatás. Miszi nincs érzékelhető vezérlőte, fiam, itt van a kezemben a kontroller. Ez a szar már megint kidobott azzal. Jó, visszacsatlakozott, nagyon helyes. Ez jó pálya. Na baloldali tankspawnerre menjünk szerintem. Ó, de hülyeség volt bejönni a Ott egy Turán. turret. Turán. Turret. Én megyek a Turánra. Hülye magyar. Mi az magyar? A Turán az magyar tank. De gondolom van pót.
Kérek egy tüzérségi támogatást egy tök jó helyre. Ne ölj meg! Szép, a francból, akkor oda. No, ölsz meg. Toltam egy tüzérségi csapást egy tankra. Az SU 122P-re toltam egy tüzérségi csapást, azt meg is döglött. Miért nem lő a lő? Miért nem lő a lövő? Ja, nem, az nem halt meg, csak elbújt. Az szar tudni. Ajaj, jön egy repsi. Az honnan jött, fiam? Be se tudtam célozni. Ez bombát dobott. De amúgy itt volt, hogy mi zavar az, hogy a tank mögött bomba. Ki keresztül lőtt rajtam valahogy. És ez sem. Most nem halt el? Nem. Látom. De látom, hogy valaki lő ám. De azért Nos, itt nem ez a páncél. rámegyünk, mint a hülyék. Az M4-re, tipó. A tipó... Hát figyelj, ha ezt már úgyis elrontottuk, akkor hagyjuk. De ez nem fedeznek engem ezek az önzők. Na várjál, majd én megyek fedezni téged. Feláldozom, de enyhe. Jó, itt egy nehéz tank. Ott a legszarabb helyen van amúgy. Hallod? Kilőttem a spawnon lévő nehéz tankot egyből. Lesz még is shorts, nyugi. A szar! Object. Ó, panzer. Szia, panzer. Innen messziről Úgy a megpróbál. B-pontot, ettek B-point amúgy, szerintem ezt most kiadom nekik. B-point, veszítjük el. Hallod, gyere már ide segíteni. Süveiket szétlövöm. Nem érzem magamat biztonságban, még nem vagy te itt. Hát, jó, kilőttem fél kilométerről, sőt, Látom. 60 méterről. De ez a szar befellegzett, nem akar menni. Húzd már! Nagyon jó, elhúztad magadat. Gratulálok, magadra kötötted a vincset, az húztad magad. Nem látom, pedig itt volt valaki. Fú. Ott van még egy. C-point! Amúgy Zér, tényleg a C-point. Zú, Inkább ott a az zé- B-pontot ne tartsuk meg, de a C-t azt nagyon veszik el tőlünk. Nagyon puhányok vagyunk. Szétlőttem a motorját egy ZSU 37-nek. Az jó cucc. No végre az a szar megkapja. Az ölt meg téged, Amúgy a C-pontot azt lehet, hogy tényleg támadni kéne, mert a Zsu veszítjük el. 37 lőtt szét Rohadtul. téged, vagy mi? Ajaj, húzzunk innen, két Ez tank is és egy BT-1 is védi. Ki? Meg egy Jadge Panzer, vagy mi az Isten, ez az is védi. Ez mindjárt BTR. agyon lő. BTR vagy BT1? Hát minden laggol, az internet is laggol. Jó, a Ahhoz B-pontot visszaszereztük, de a C-pontot azt már nem tudjuk. Az Ahhoz ott már spot laggol. laggol? Neked Ó, gyere már, fió! hallod? Neked hotspotról megy a wifi? Nem. Egyébként 5G-s hálózatról. Ráadásul kábel. Churchill. Nem ott. A Churchill az szeret engem. Nem öl meg. Ugye? Jó vagy? Még erősítés már úton van, köszönöm szépen, Ugye? végre! Jó fiú vagy Churchill, nem ölsz meg engem? Én ölhetlek meg téged? Jó assziszt. Azt mondja, hogy igen. Hát meg is ölte a másik. Nyertünk. Yeah. Ugye? Easy win. Yeah, sikeres küldetés! Yeah! Úristen, 14. lettem, ezt hogy csináltam? Nem is voltunk annyira. Ha tőlem igen. Én 6. Ezekkel a lettem. szorokkal. Hallod, tök sokat kaptam. Kaptam 1275 lámpát és 10.000 ezüstöt. Jó, 400 lámpát kaptam. Végre kaptam az M6-ra festést. Én itt meg húzom el magamat, de valami iszonyatosan gyorsan, mert ez a KV2 be fog rám találni. Szétlövöm a csövedet, fiam! Kritikus találat, nem tud lőni! Nem. KV1. Igaz? Jó, megvan az T50! Sajnos nem a KV1 van meg. Legalább egy asszisztom van amúgy. Asszisztó. Ezt olyan easy-be lehozzuk amúgy. Az biztos. Ez még csak a második tankon. Nekem is. Ez már felelőment az ellenségnek. 2. Amúgy lehet.
Most tök jó, hogy mindig majdnem felborul, de most mit töltesz újra, fiam? Kávéjegyet közben becélozhatnánk, mert az közben jó lenne, ha meghalna. Ott Az a hülye igen, kockát. mindenki soroz engem, mint az állat. Mint a vadállat. Jézus. Találok! Oda! Ott jó lesz. Közben amúgy itt valaki hülye meglőtt, de nem is érdekel igazából nagyon. Várjál, beállok ide a hülye kockád mögé. Inkább azt lövöm ki, ami ott megy. Bro, én még élek? Fagyoshágó. Mi ez? Kartágó? Vagy vereckei hágó? Jaj, miért kell törzsit tanulni? Torzai hasadék. Hinken kan king! Hinken kang! Kumeno! Hinken mi hang! A B-point, fú, azért estem egyet. Egyből sárga lánctal. De ez miért ilyen BeamNG copy? Amúgy. Sárga De jó. lánctal. Kilőtték a lánctalpamat. Én innentől Már meg csak az lettem nem sütve. kéne, hogy piros legyen. Na szar, főleg a motornál nem kéne, hogy piros legyen. Az a legszarabb, akkor már nem mész ott tovább. Nekem piros volt, és mégis 6-tal tudtam menni. Hát, de jó, de ezek rotary engine-ek, ezek jó bírják. Ezek szoktak az óriás dragsterekbe lenni. De várjál, jövök ide, neked segítek. Rotációs Mit takar? Igen, amúgy nekünk, a papámnak van rotációs kapája. Az jó. Ez de úgy megy, mint a az rohadék. amúgy hogy lehet fogni? Hát azon van egy gázkar, az ilyen, tudod, ilyen behúzós. Hát tudod, Csak ilyen az be így- tudod indítani szoros, nem? Igen, de az így behúzod, kell neki adni egy jó kis gázt, aztán hadd szóljon. Tartani kell. Touchdown! Meghalt. Ugye nem terültet ki. Topra. Csak a második tankon. Inkább nem megyek ki a topra. De ne akar megtudni, mik vannak ott a B pontnál. Én az A pontra Szerint- megyek. Én ott a fogok B-re sütögetni. próbálok snipe-olni, de csak erős hangsúly van a próbán, akarom mondani. Örülök. Tudod, ez nem akar fölmenni. Örülök. Végre. Panzer 3. Leborulok a hegyen. Á, nevettem. Ki a halál őt? Mi az, hogy tüzérség? Mi ez? Gannal szokás Én egyébként. tankárgyúval lövöm. Azzal egy hit. Kétszer utaztam repülőn, egyet így most a közelmúltban, azt így Tudom. most figyelj. Úgy lengett a kész szárnya, mint a modár lenne. Ha mint hogyha ez olyan nagy dolog lenne. Ezt úgy mondod. Régi támadás. Fú, még jó, hogy pont nem értem ki addigra oda. Majdnem megőtsz. Magyúnak nem tett egy jót. Látom. Beállok a kő mögé, hát ha nem talál el itt. Nem sok rá az esély. Hallod, nem tud most már irányozni. Olyan szar lett. Mozogj már, te szar. Mindent te szarozok, amit csak tudok. Innen Igen. talán biztonságosabb a kő mögül. Gondolom ezt én. Amúgy most életünk meneteit menjük most szerintem. Nem, az az előző videó. Valamint, hogy a második életünk meneteit. Nem, Hát ez nem nem rosszak talált. ezek. Nagyon gagyi bombákat dobtak rám, ilyen Kínából érkezett bombákat, érted? Jó, ott De az most ellen, sokan. a legnagyobb ellenségem, a Panzer 3H, vagy 4H. Ott Hát van. azt most lőttük szét. Hát itt egy másik. De hát azt most lőttük szét, az a rohadék eltalált. Feltámadt. Megbosszultam egy töltényel, aztán a Feltámadt. mellettem levő kis 155 mm-es kaliberű barátocskám szétlőtte. De az a hülye kocka? Nem, az valami másik. Jó, Ó, ott van a végre Panzer 3. kilőttem az a legnagyobb Nem tudom, félelmemet. meghitem ezt a quality-t A legnagyobb javításból. félelmemet. Még egyszer se öltem meg Panzer 4H-t valahogyan. A legnagyobb félelmem volt eddig. És össze tudtam gyűrni. Sikeres küldetés. Hát akkor már szerintem oda mehetek lőni. Hát most nem tudtam lelőni. Én egyszer ilyen küldetés vége után kilőttem egy embert, és nem számoltam már fel. Hát a szar.
Na, 13. lettem, hallod? Akkor Ha még megyek 13 menetet, illetve bocsánat, 12 menetet els leszek. Kifejlődött, megvesszük. 10 000. az Fiam, rohadt olcsó, te. persze, hogy. Ember, nekem, Ezt az M2 helyére berakom. nekem a legénységválasztás is 35 000. Az a M2 szar helyére berakom amúgy. Na de akkor ennyi lett volna a videó. Hát majd találkozunk veletek a következő részben. Na, sziasztok! Na, sziasztok!